értelemszerűen rosszat mondani, nagyon finom volt, és nagyon szépen volt tálalva. Gyakorlatilag képzőművészeti alkotásokat ettünk. Tehát úgy éreztem magam, mint egy olajfestékboltban, hol ott vannak a gyönyörű festmények, és vászonnal együtt megeszünk mindent. Sajnos én nem ismertem meg igazából azt, hogy ő hogy tud főzni. Nem derültek ki számomra az ő ízei, az ő képességei. Az előétel, leves főétel és a desszert között nem volt harmónia. És az egész estének volt egy ilyen túlzott akarása, amitől nem tudott laza lenni. Biztos nem jó érzés egy házigazdának, hogy nem voltunk annyira jó hangulatban, mint mondjuk tegnap, de hát azt gondolom, hogy mivel ő is egy rutinos, tapasztalt ember, tudja, hogy ez a harmadik nap mindig a legnehezebb, ez mindig egy olyan mélypont, és aztán nagyon remélem, hogy holnap, amikor nálam lesznek, akkor újra valami kis színt, egy kis jó kedvet, hangulatot tudunk majd az estébe csempészni. A mai estére Robertnek 3 pontot adok. Én ma este, ha lehetne, 6 pontot adnék, de 5 pontot lehet, ezért 5 pontot adok. Picit a Tamás túlzott segítsége miatt van bennem egy kis csalódás. Összesen ennek az estének én 4 pontot adok. Én a mai estére 4 pontot adok. Előétel és leves egyben mondom, hiszen az előétel már kész volt, pármai sonkát és egyéb sajtokat és finomságokat tálaltak fel, aztán jött a leves, borjú ragú leves. A tojás sárgája, 2 tojás sárgáját említ a recept, én férfiasan bevallom, ezt így nem ismertem, de elrontani nem tudja. Amit a ragúleveseknél fontos megjegyezni, hogy mindent apró, egyforma kockákra vágjunk, a hús lehet egy kicsit nagyobb, de csak kicsit. Ízlés szerint só, bors, kakukkfű, nyilván ez egy eredeti szerb recept, de, mint már annyiszor elmondtam, egyetlen recept sincs kőbe vésve, ezért azt gondolom, hogy aki szeretne, az tehet bele gombát, fehérrépát, vagy akár zellergumót is, szigorúan kicsi kockákra vágva. Főétel, sült malac, kell hozzávaló, egy malac, só. És persze ízlés szerint 2 újnyi szalonna, amit aztán sűrűn sörbe mártogatunk, ízlések és pofonok. Viszont az tényleg nagyon fontos, hogy a malac annyira zsenge és ízletes, hogy nem szabad túlfűszerezni. Sült krumplit, meg sem említem, 1 kiló krumpli, só. Fejkáposzta, amit almaecettel ízesítünk és olívaolajjal, ez is teljesen rendben van. Egyszerű, de szerintem egy jó kemence alap ehhez a recepthez. Desszert, pisztáciakrém, nem tudom ez mennyire autentikus szerb recept, de én sokkal jobban örültem volna mondjuk egy makaron receptnek, mint egy dobozból kiöntött félkész pisztáciakrémnek. Így hát el is mondom, a makaron nagyjából úgy fog kinézni, mint a habcsók, amit már annyira ismerünk. Az a különbség, hogy darált mandulát kell szépen beleforgatni, és miután ezeket a kis formákat, amit a tepsiben nyomtunk, kisütöttük, össze kell ragasztani az aljuknál, a talpacskájuknál, bármilyen krémmel. Hát ennyi. Hétfőn Soma ezoterikus vacsorája 17 pontot kapott a vendégektől, utána Józsi különös desszerttel súlyosbított menüje következett, ez 13 pontot ért. Ma Robi balkáni vacsorája 16 pontot érdemelt a többiektől, tehát ezzel egyelőre a második helyen áll. Holnap Timinél vacsoráznak a vendégek, oroszos hangulat várja őket, és olyan ízek, amelyekre nem nagyon számítottak. András kezébe veszi az irányítást, Józsi végül odaad puszit Somának, ahová szeretne, és kiderül, ki adna most már kevesebb pontot a többieknek. A műsor támogatója, celebjeink utaztatója az Aeroviva Holidays, mely heti nyerteseinket a világ legszebb tengerpartjaira repíti. Szilárdot az Andy Warhol by Pep Jeans öltözteti. Együttműködő partnerünk a Panama Jack.